Most arról fogok mesélni, hogy a kisfiam önálló evését hogy oldom meg környezettudatosan, úgy, hogy minél kevesebb hulladékot termeljünk. Ugyanúgy, ahogy a pelenkázás nekem a hozzátáplálás is hozott egyfajta igényt arra, hogy a lehető legkevesebb hulladék kerüljön a környezetbe, vagy legalábbis törekedjünk arra, hogy a lehető legoptimálisabb megoldást megtaláljuk. Hoztam ide pár dolgot, ezeket fogom majd bemutatni, de hogy miért is fontos ez. Én azt gondolom, hogy több szempontot meg lehet vizsgálni. Az egyik az nekem az volt, hogy például a nedves törlőkendőt én azt a popsiára sem használom a kisfiamnak az összetevői miatt. Másrészt pedig ugye a kis kezére sem szeretem használni, mert hogy ugye azt a szájába veszi, meg egyrészt ugye a bőr a legnagyobb szervünk, nagyon gyorsan felszívódik a bőrön keresztül minden, és kaptunk pár csomag nedves popsitörlőt még így a legelején, meg közbe egy vendégségbe, aki érkezett, egy csomagban volt, és én azokat arra használtam fel, hogy éppen mondjuk az etetőszékről a maradványokat azzal töröltem le, vagy az etetőszék alatt, erről is fogok majd beszélni, töröltem fel vele, és egyszer a kezembe maradt, és azzal töröltem le a rongy helyett a vízforralót, aminek a külső felülete, ugye a visszaszálló gőz miatt vízköves volt. Itt Győrben nagyon vízköves vagy hát kemény a víz. És annyira durva, hogy egy mozdulattal lehozta a vízkövet. És én akkor gondolkodtam el, hogy úristen, ebben mi lehet, és én nem szeretném a gyermekemet, hogy ez károsítsa az egészségét. Van annyi minden, amit sajnos ugye nem tudunk kiküszöbölni, ezt legalább ki fogom tudni. A másik pedig az, hogy ezek a kendők ugye WC-ben sem lehúzhatóak, nem véletlenül, ugye nem oldódnak fel, különböző mikroműanyagok és különböző kemikáliák, fizikai anyagok kerülnek a vízbe, nagyon sok állatnak az elpusztulását okozza, illetve ugye magának a szennyvízrendszernek is ugye az eltömődését, mert attól függetlenül sokan beledobják. Erről ennyit nem is ez a lényeg, hanem hogy oldom meg akkor, hogyha nem ilyen eldobható kendőkkel, történetekkel. Hát mindenféleképpen a tetrapelenkát hoztam elsőképp, tehát nagyon egyszerű, lehet kapni már méretre. Ugye az én kisfiam nagyon sokat bukott, úgyhogy nekünk rengeteg tetrapelenkánk van, most már nem bukik, de az anyag megvan, mert hogy fantasztikusan ki lehet mosni, és tényleg jó állapotban meg lehet őket tartani. Én tetrapelenkát szoktam az etetőszékbe, az ölébe is rakni, illetve tetrapelenkával mindig 2 használok egy étkezésnél, tetrapelenkát a meleg víz alá berakok, utána enyhén kinyomkodom, és azzal szoktam óvatosan letörölni a kiskezét, illetve az arcát. Erre használom a nagy alakú tetrapelenkát. Szintén tetraanyagból vásároltam méteráruban, és varrónővel varrattam, még amikor bukott, de azt mutattam először, de még nem tudta leszedni a nyakából a kis rongyikákat, úgyhogy akkor ilyen hosszúkásabbakat varrattam a maradékanyagból a varrónővel, és ezeket raktam be annó neki kis előkeként, és ezeket használom most újra fel arra, hogy forró vízzel a végén, amikor végeztünk, ugye benedvesítem, kinyomom, és ezzel törlöm át az etetőszéket. Nekünk fa etetőszékünk van, egy Hauk Alfa etetőszék, és műanyag tálcával, és zseniálisan lehoz mindent. Úgyhogy ezt arra használom, és nagyon jó, mert a textúrájából kifolyólag, ugye itt ez az elvarrás, ez a szegés, azt hiszem így hívják, ez zseniálisan ugye az odaragadt
dolgokat is magával hozza, illetve hogyha egy kicsit ragacsosabb ételre gondolunk, mondjuk egy zapkása, akkor is nem az van, mint mondjuk egy mosogató szivacsnál, hogy utána így kifordul belőle, vagy lepotyog, mire odaérek a mosogatótálcához, hanem itt tök jól így meg lehet vele fogni, úgyhogy én ezt arra használom, hogy a végén ezzel takarítok. Ugye vannak ezek az, mindjárt mutatom, hogy akkor először, hogy milyen megoldások vannak. A kicsit darabosabb ételeknél, mondjuk egy muffin, amire nem teszek joghurtot, vagy nem teszek folyósat, bőven elegendő ezeket a rengetegszer újra hasznosítható kis előkéket használni, hogy ez felfogja itt a morzsákat, és ugye az ölébe attól függetlenül én oda teszem ezt a nagy alakú tetrapelenkát, és ez remekül felfogja, amit fel kell, ami meg lepottyan, az úgyis lepottyan, azt meg ugye a végén felszedem. De én azt vettem észre, hogy annyira szorosan nem akarom állítani soha, hogy teljes mértékben ugye a torkához hozzáérjen, mert az zavaró. Hát próbáld ki te is, hogyha van itt valami, nem olyan jó úgy étkezni. Vagy például, ugye, hogyha folyósabb vagy lágyabb ételt, vagy olyat, ami nagyon színes, adok neki, akkor pedig, hát én ezt a DM-be vásároltam, de IKEA-ba is lehet vásárolni, ilyen kis hamikabinak mondják, én nem szeretem ezt a kifejezést, úgyhogy ilyen kis ruhácskának mondom, és akkor ugye ennek az alja is ilyen zsebes, ez felfogja, ezt szoktam ráadni. De itt is nem húzom olyan szorosra, ugye ez kötős van, tépőzár, és nekem a kötős praktikusabb, azért a DM-eset hoztam megmutatni, mert ezt jobban be lehet állítani. Tehát azt sem húzom meg úgy, hogy konkrétan a nyakánál legyen, de hát előfordul, hogy ugye oda is kerül a nyakra mondjuk gondoljunk bele egy céklás humusz, vagy egy málnás zapkása, és az megszínezi a gallériát, itt a nyaki részét a ruhájának. És akkor mutatom ezt, ami már volt az előbb a kezemben. Ez is varrónővel készítetett, méteráruban vásárolt tetrapelenka anyagból egy ilyen kis nyálkendőnek használtam annó. Ez is ugye nyálkendő volt, csak amikor már Boti leszedte a nyakából. Mutatom, hogy 2 patentot rakadtam rá, és akkor lehetett állítani, hogy ugye, ahogy nőtt ő is, hogy milyen hosszú legyen, vagy mondjuk egy hordozóba ugye hátul lazábbra állítottam, mert ott nem tudtam mindig ellenőrizni, hogy esetleg ugye ne folytsa, vagy bármi, de a fogzásnál is nagyon-nagyon szuper, nem csak a bukáskor, tehát ezt én mai napig használom, de az etetőszékben ezt a kis ruha, illetve a kis előke alá adom rá, és így képez egy plusz ilyen kis gallért. És így már nem gond, hogy lazán hagyom egy picit neki a ruhát, vagy az előkét. Ez tényleg egy game changer, úgyhogy ezt én ajánlom, mind, hogyha bukósabb abban már, akkor lehet használni, mind a hozzátáplálás és a fogzás alatt is, mert nyáron is egy könnyű anyag, nem egy vastag, folytós anyag, illetve hogyha tényleg, mert Botinak mindig melege van, tehát hogy én nem tudok ráadni ilyen boltban vásárolt, még a muszlim anyagból készült nyálkendőt sem, mert nagyon-nagyon lefolytja, bemelegíti, akkor ezt én nagyon szívből ajánlom. Ez egy szimpla anyag egyébként, tehát lehet duplán is varratni, de én szimplát kértem a varrónőtől. Gondolkozom gyorsan, hogy mit szeretnék még elmondani. Ja igen, mondtam, hogy az etetőszék alatt, hogy oldom meg a takarítást. Én is úgy kaptam ezt a zseniális ötletet. Viaszos vászon asztalterítőt vettem méterben, lehet ugye én nagy gurigából vásárolni, megfelelő méretben. Én azt raktam le az etetőszék alá, és így nem kell fugát takarítani, nem kell kapargatni a leszáradt esetleg ételeket, sokkal könnyebben összehúzható vele, például ezzel a kis forróvizes rongyikával mondjuk a nagyobb mennyiségű étel is, vagy sokkal könnyebb arról összesöpörni. Úgyhogy én ezt igazából így oldom meg. Ha bármi kérdésetek van, akkor jöjjön bátran. Most így hirtelen ennyi jutott az eszembe. Remélem, hogy értékesnek találtátok, és tudtatok ötletet meríteni ebből a videóból.